Van egy szál, ami engem nagyon érdekel sok oldalról is, hogy például hogy dől el a főszereplők neve? Miért Vera és miért Péter? Hát a Vera névvel erről sokat tudok mesélni. A Vera név az volt meg a leghamarabb. Hát én úgy szoktam neveket választani, hogy nem a naptárat nézem, hanem a Facebookot így nézem, a barátaimat, és valahogy úgy ugye neveket. Tehát, hogy az segít, tehát, hogy már is lehet, hogy egy naptárat előveszel, de nekem az valahogy inkább az ismerőseimben gondolkodom. És a Verában azt éreztem, hogy Vera, de benne van ez a játék, hogy a Veronika a hosszú név, az egy tök más hangulatú. A Vera nekem határozott, nagyon markáns Vera ismerőseim vannak, tök jó fejnők, és azt gondoltam, hogy ez izgalmasabb, hogyha egy ilyen erőteljes névhez veszek egy ilyen alkatot. Uh-huh. Tehát aki bizonytalan, aki áldozat szerepben lesz végül, vagy valahogy hogy ezt így izgalmasnak találtam. És nagyon érdekes volt, hogy a szerkesztőm mondta, és ez nekem ez viszont nem jutott eszembe, hogy a ver szó benne van. Tehát, hogy egy ilyen erőszakra utaló. Na hát ezen nagyon megdöbbentem, mert ez nekem nem volt benne a fejembe, de aztán ez nagyon megtette. És én kitaláltam, hogy a könyvnek is az lesz majd, hogy Vera. Mert ugye azt már nem lehet figyelni. És akkor egyszer csak így, nem tudom, 2017-ben, vagy nem tudom mikor olvastam az első interjút Kercsó Krisztiánnal, hogy jön a Vera című könyve, és az egy ilyen kétségbeesés volt számomra, mert azt éreztem, hogy át kell neveznem. És még kérdeztem is a szerkesztőmet, hogy most úristen, most mi legyen. És akkor ő mondta, hogy hát nyilván a cím az nem maradhat, tehát más címet kell találni. De hát ő mondta, hogy próbálkozzak esetleg más névvel, de hogy szerintem azért azt nem kell átírni, mert ugye ott egy 13 vagy nem tudom hány éves kislány, szóval hogy azért az más. És nagyon próbálkoztam, tehát nagyon sok nevet, és kérdeztem embereket, és egyszerűen nem találtam jobbat. Ugye ráadásul a Vérát, tehát ugye benne van az igaz szó, vagy könyvben is megvan, hogy mit is jelent maga. Tehát annyira ilyen, úgy éreztem, hogy annyira komplex, annyira jó név, hogy végül megtartottam. Hogy a Péternél pedig az volt bennem, hogy legyen egy ilyen nagyon, egy pozitív név legyen, egy jó név. És ugye Péter a kőszikla, ugye hozzá költöttem ezt a dolgot, hogy akkor ez milyen izgi, hogy ő mint, hogy új szülött, hogy tényleg lehet egy ilyen, hogy azért nevezik el,